Az ma ne nézze ezt a videót, mert ma nem nézünk látványosságot. Beszólni a feleségemnek, azt már azért nem tűröm annyira. Lejár a buletinem, s a magyar út levelem, mire innen kifordulok. Lehallgató van benne, bla bla bla. Olá Zoli! Na, gyere, na, lépjél át! Felakadt a hasad, tesó. Tényleg szorítsatok, hogy legyen elég a benzinem, mert ilyen még sose volt, ennyire sose volt kifogyva belőle. Cao Shanhao, good morning, jó reggelt! Jöttünk egy helyi reggelizőbe a guidokkal, Attila maradt a szobában, mindjárt folytatom, csak kifizettem a kaját, mert meghívtam valahogy végre őket. Ezt fogjuk reggelizni, ez tényleg helyi, ez valamilyen zapkása, leves, valami fogalmam nincs, egy pár ilyen olajba sült cucc, és egy kis savanyúság, plusz főtt tojás. Végre együtt eszünk. Hagyták nagy nehezen, hogy fizessek, úgyhogy értékelem. Ez egy ilyen édes kukorica darab. Köles? Köles, aha. Köles. Most mondja Todó, hogy ez köles. Amúgy finom, ilyen édeskés íze van, és majd mindjárt mutatom a többit is, de egyszer ebből most eszünk egy kicsit. Ez egy ilyen hagyományos kínai reggeli, van benne, azt írta, hogy cellophane noodles, valamilyen másik zöldség, ami nekem nem jön be, és tojás, de ezt nem eszem meg. Viszont ez olyan, mint a lángos, vagy mint a fánk. Fánk, vagy nálunk otthon megtöltik lekvárral, de ez nagyon finom. A kása is jó, és ez a zöldség is finom volt. Meg volt a reggeli, közben szerintem le is barnultunk, és most megyünk vissza szállás, pakolás, tűnés. Tegnap elfelejtettem adatokat mondani, 127 kemény kilométert jöttünk, 3,7-es fogyasztással, 1 óra 58 percet csináltunk, és 64 km/h volt az átlagsebességünk. Na hát ezzel azért nem szoktam dicsekedni, de hát ez van. Mai napra 450 kilométerünk lesz, vagy 7 óra, és már most szólok, hogy aki nem szereti a motort, a tájat, és azt, hogy a motor kitakarja a tájat, az ma ne nézze ezt a videót, mert ma nem nézünk látványosságot, nem másért, de haladunk, mert holnap elhagyjuk Kínát és átlépünk Mongóliába, úgyhogy ki kell maxoljuk a mai napot, mert 600 valamennyi kilométerre van maga a kínai-mongol határ, Takashiken határátkelő, és oda kell érjünk, úgyhogy holnapra csak 100 kilométerünk maradjon. Tényleg elnézést kérek, a tegnap előtti videónál a hanggal az történt, hogy valami probléma volt a renderrel, és ott azokon a részeken, ahol befogom a pofámat szép magyarul, ott igazából zene volt, úgyhogy semmiről nem maradtatok le. Valami ilyesmi zene volt a drámai részeknél, hogy máshol pedig olyan, amikor nagyon motorozunk, hogy na jó, hülyéskedek, ez volt. Van 360-ra kilométerünk, nem. Van 360 kilométerre benzinünk, azért érződik a fáradtság. Na most már ma a 39. napja, hogy úton vagyok, és amielőtt elfelejteném, meg szeretném köszönni, mert eddig nem jutott eszembe, és most néztem a tegnap, hogy rengeteg csatornatagom lett, új csatornatagok. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy támogattok ezúton is. Van egy hölgy, akinek azért nagyon nem tetszik, amit mi csinálunk, meg kéregetünk, de hát szerintem egy túrán egy ilyen belefér. A tavalyi Afrikain volt Zeus barátunk, és most pedig ez talán Katalin még azt mondja, hogy erdélyi, és szégyeli, hogy én mit csinálok. Na hát szégyelje, én is szégyellem, hogy ő mit csinál, mindegy. Ja, meg ilyeneket, hogy bele van kötve a Brubeckembe, pedig a Brubeck jó, Katika. Na, mindegy. Mindenféle ember van, és hogyha
kirakod magad az internetre, akkor ez is benne van, hogy megtalálnak ezek az emberek is, de na, mindenkinek joga van a kommenthez, nekem pedig jogom van leszarni szép magyarul, vagy akár még le is tiltani, hogyha annyira eldurvul a helyzet, bár nem tudom ezt az ilyen frusztrált embereket, hogy azzal mitől lesz jobb, így van egy szelep, egy ilyen frusztrációs szelep, és hogyha beírsz a Youtube-on valakinek, beszólsz, hogy jól esik azért a magyar útlevél mi, meg ilyen dumákat, akkor attól neked jobb lesz. Na hát, ha jobb lesz, kedvesem, akkor hajrá neked. Viszont beszólni a feleségemnek, azt már azért nem tűröm annyira, főleg úgy, hogy ő írt egy mondatot, és te már egyből lecicababáztad, meg ilyesmi, semmit nem tudsz róla, kisanyám, úgyhogy légy szíves, tűrtőztesd magad, amíg le nem tiltalak, de tényleg. Nem szoktam embereket letiltani, csak hogyha nagyon-nagyon bunkók vagy, hogy így fogalmazzak, alpári módon viselkednek. Amúgy nem tudom, tudjátok-e honnan származik ez az alpári kifejezés, de én tudom, mert utána néztem, és képzeljétek el, közben egy kis csípőmelegítés, képzeljétek el, hogy Tiszaalpárról származik, és állítólag az ottani emberek nagyon ilyen trágár módon beszéltek, meg ilyesmi, és onnan jött ez az alpári, hogy Tiszaalpári a kifejezés. Na, aki nem tudta, annak szívesen, aki tudta, annak pedig még szívesebben. Mindig vannak negatív kommentelők, de szerencsére ez csak 0,0000001% a többieknek, akik nagyon pozitívak, és köszönöm szépen a visszajelzést, hogy engem néztek, és tök mindegy, hogy szekérre megyek, vagy gólyalábba. Ugye ez nagyon jól esik, és a jövőben igyekszem szélesíteni a palettát jármű, meg kalandtéren is, úgyhogy ez mind tervben van, ahogy még sok minden más is. Menjetek te! Lejár a buletinem, s a magyar útlevelem, mire innen kifordulok. Csokolom, Marika néni. Ó, már is egy sztárfotó. Bepillantottam, anyjáé. Lehet azért még hűvös lesz ebbe a szuperhős kosztümbe. Tényleg, na beleköt ebbe azért. Láttad volna a boxerem? Na az milyen menő. Egy életem, egy halálom. A guide-okat leelőztem. És ezeket a kanyarokat egy kicsit meg kell küldjem. Na, jó, persze van. Azért speed limit, tudjátok, welcome to speed limit. Már is ott van egy busz, na mindegy. Elolcső 67-tel megyek, azt írja, jó. Kilométer volt összesen, srácok, de megérte az összest. Attila is megérkezett közben, látom, ő is megunta kísérgetni itt az autókat. Na, nem száguldozunk, de hát azért ezt nem lehet így nyomni, na, könyörgöm. Vagyis hát lehet, na, de értitek. Aki milyen zenét hallgatra reagálva, írtátok sokan, hogy drum and bass. Most van egy nagyon jó előadó, AI Music, természetesen mesterséges intelligencia, viszont nagyon csípem, Tamir, T-A-M-I-R a neve, és van 2 vagy 3 nagyon menő magyar népdalos drum and bass mixe. Ez most az idősebb korosztálynak nem biztos, bár sose lehet tudni, lehet, hogy bejön, de akit érdekel, tényleg keressen rá, Tamir, T-A-M-I-R. Tamás, Alpár, Márton, Imre, Robert. Na, ennél jobban nem tudom elmondani. A lényeg az, hogy most is azt hallgatom, és ezzel a tájjal, meg ezzel a magyar népzenével, egy kicsit drum and bass-szel, fuaj, nagyot üt. Annyi ilyen sas van, meg kesely, nem keselyű nincs, de sas-keselyű. Sólyomsas, mit tudom én milyen sasok, ülű. Van itt a környéken, de Mongóliában sokkal több lesz. Ja igen, jut eszembe. Nem tudom, már mondtam, de ha igen, akkor ismételem, ha nem, akkor mondom még egyszer, hogy idáig szinte akárhány hotelben voltunk, mindenhol
8-assal kezdődött a szoba. Tök mindegy volt, hogy hányadik emeleten vagy mi van. 8321 például, vagy 8301 a tegnapi szobánk, vagy a mai szobánk, mindegy. És ez azért van, srácok, mert Kínában a 8 a szerencseszám, sőt, 99%-ban minden egyes hotelbe a wifi kód 8 darab 8-as. 8. Na, ez csak egy ilyen érdekesség. A másik pedig, hogy minden egyes szálláson nem az a normál méretű vastag WC papír van, hanem annak a negyede, olyan, mintha már elhasználták volna. Viszont be van csomagolva, tehát nem tudom, hogy miért van ez. Van egy sejtésem, tehát a sok rizstől gondoljátok, hogy azért nem termelünk annyit, de nem, ez csak egy poén, nem tudom, hogy miért van. Ha valaki tudja tényleg, hogy miért van, az írja meg. Napi első kvíz kérdésünk, egy kicsit ilyen réteg kvíz lesz, de használtok-e légzsákos mellényt? Hogyha igen, milyen márkát? És a harmadik kérdés az, hogy mivel tisztítjátok, mert én most vettem észre, hogy ez nagyon-nagyon brutálul össze van kenődve, és nem tudom, hogy simán szivacs, víz, vagy akár ilyen gőzös tisztító, vagy mi. Persze meg tudom kérdezni a Hellite-osoktól, mert ugye tőlük van ez a mellény, és innen is nagyon köszönöm még egyszer. Csak kíváncsi vagyok, hogy milyen házi praktikák vannak ezzel kapcsolatosan esetleg itt a köztudatban, a YouTube-on, a családomnál. Amúgy képzeljétek, kaptunk ajándékot a guide-októl, tudom, lehallgató van benne, bla bla bla. Na, de nagyon jól esett, és nem tudom, mondtam a reggel, de végre én tudtam fizetni a reggeliüket. Elosztok! Sasok! Mekkora királyság lehet itt nekik, nézzétek meg milyen terek vannak, ők itt a górék. Fentről csak pásztázzák, mint a galambok, tudjátok a galambnak, hogy indul a reggele, ül a torony sarkán, nézi lenne az embereket, s arra gondol, hogy na, makit szarjak le. Bocsánat, a kommentelőnk, a kedves hölgy, az Kinga, nem Katalin, de igazából totál mindegy. Nem a nevet számít, hanem az, hogy milyen ember vagy hogy miket írogatsz. Na, de ezzel be is fejeztem, nem kap több figyelmet, mert még ennyit se érdemelt volna. Puszika, Kingácska. Nézzétek meg, szegény bóják, az a piros nagy hosszú kamion, az nagyon nem csípi a bójákat. Ne, azon is, bá! Szegény bóják, no. Olyan hamar felnőnek, s nem áll vége az életüknek. Nem is, olyan hamar feldőlnek. Ja, mehetsz, állíthatod vissza. De egy csomót kinyírt, átment rajtuk. Mondjuk elég szarúan rakva, nézzétek csak. Nem, hogy a közepére raknál, még jobban szűkíti itt a sávot. Erre nincs valami szabály? Vagy lehet ez a szabály? Meg olyan hány centire kell legyen? Na, de adott neki a kamion. Valamelyik részben volt, hogy Laci haja dús, mint a rántott hús, ugye a Bad Boys, what you gonna do? Most pedig hallgatok egy ilyen 90-es évek hip-hop összeállítást, és Tupac-től van az All Eyes on Me. Tudjátok, mit énekel? Hát az, hogy All Eyes on Me. Aj, de jó Istenem. All Eyes on Me. Vagy lehet, hogy ő egy kínai volt. All Eyes on Me. Fizetni kollega megint. De nem mutatom meg, még azért se. Mulțumesc frumos pentru urmăritorii mei care au scris sub articolul care a fost scris despre 3 români și despre aventurile care fac prin lume cu motocicletă. Foarte multă lume a scris acolo cu bine, dar ce e cu ăla? Parcă e împreună cu Attila și scriitorul articolului a uitat să menține numele meu, dar mulțumesc frumos, dar nu e nicio problemă. Eu fac vlogurile pe limba maghiară și e în regulă că eu nu am fost inclus în lista autorului, dar mulțumesc foarte, foarte mult și apreciez
ați gândit la mine și mulțumesc și domnului autor care a scris articolul că a făcut un fel de update și a apărut numele meu acolo în articol. Mulțumesc frumos! Aventura continuă! És hogy viszi a hírét Romániának, meg ilyesmi. Az egyik srác most jelenleg azt hiszem átment Irakon és most Kuwaitban van. A másik egy 60 napos túrát nyom Románia körül, és a harmadik itt van mögöttem a GS-sel, Attila, és hogy ugye mi Kínában vagyunk, meg ilyesmi. Annyi történt, hogy a cikk írója, mivel Attilát követi, és én amúgy is magyarul készítem a tartalmakat, ezért engem nem írt bele a cikkbe, amivel tényleg semmi bajom nincs az égvilágon. Viszont a román követőimnek ez nem esett annyira jól, és alul a kommentekbe írták, hogy hát oké, de Alpárra mi a helyzet, ő is ott van, meg ilyesmi, és valahogy visszajutott ez a cikknek az írójához, és elnézést kért, és természetesen beleírt engem is, úgyhogy innen is köszi puszi mindenkinek, aki hozzájárult, úgy román nyelvű, mint magyar nyelvű. Igazából én nem vagyok ez a mindig a központban akarok lenni, meg mindig írjanak róla, meg ilyesmi, viszont így, hogy utólag ilyen sokan kérték és beleírtak, nagyon jól esett, úgyhogy köszi még egyszer! Valaki írta volt, hogy a szállások árát azt egy vagy két személyre értem, mindig két személyre, tehát kettőnknek kerül 30-35 euróba a szállás, többnyire a kajákat is ugyanúgy, de hogyha lesz egy kis időm, akkor most már ugye lassan mai nap és holnap délelőtt véget ér a kínai kalandunk, és akkor egy gyors számítást dobok, hogy mennyibe futott bele ez a kínai cucc, ugye 2500 valamennyi euró volt maga az ügyintézés, a kíséret, motorra garancia, papírok intézése, stb. Mindegy, és azon kívül kíváncsi vagyok, hogy még mennyit költöttünk. Ugye még azért voltak kiadások, szuvenírek, meg a DJI Osmo Pocket 3, meg ilyesmi. Ja, valaki kérdezte, hogy miért nem a 4-est vettem, elég nekem a 3-as, és nem tudom még, hogy lesz hazafele, mennyibe fog kerülni a hazaút, és nem akartam túlköltekezni magamat, de szerintem a 3-as amúgy is elég megteszi. Na, ennyit a pályáról és az uncsitájról, amúgy is ne nézzétek ezt, hát unalmas. Jut eszembe erről a zöld szuperhős ruháról, hogyha ti is szeretnétek magatoknak Brubecket, nem csak motorozáshoz, hanem bármilyen más tevékenységhez télen, nyáron, tényleg tetőtől talpig felöltöztetnek, akkor mindenképp keressetek rá a Brubeck Sportra Facebookon, vagy van weboldaluk is, brubecksport.hu. Most az utóbbi időben köszi, hogy nagyon sokan vásároltatok a kódommal. Egy az, hogy neked is kedvezmény, 2, hogy ezzel is támogatsz. Na, szóval brubecksport.hu, tényleg csak ajánlani tudom, mert nagyon jó cuccok vannak. Bejöttünk egy városba, de nem tudom, hogy itt már jártunk-e vagy nem. Olyan egyformák a betűk, hogy nagyon. Haladunk, jöttünk már 213 kilométert 3 óra alatt. Reméljük még lesz autópálya, hogy legalább haladjunk. Ha már a táj nem is szép, de haladjunk. 33 fok van. Az ember azt hinné, hogy ezek a kékek rendőrautók, de nem. Ezek a taxik. Ahogy nézem, szinte mindegyik Kia meg Volkswagen. Ez csak Kia Forte. Nem tudom, milyen van Európában, nem vagyok nagy Kia specialista. Kiológus.
lakópark, uram, oda néz. Ezek a cicafejek. Egy perccel később. Na látod, én unod a videót, mert nem történik semmi, nem tudok semmit mutatni. De én szóltam az elején, hogy ezt ne nézd meg. Na, vannak ilyen napok is, srácok, nincs mit csinálni. 252 kilométert jöttünk, és még 170-re elég a benzin, és fogok jelezni majd a guide-nak, hogy következő benzinkútnál álljon meg. Amúgy is már 3,5 órája vagyunk úton, és nem álltunk meg egyszer sem. Most már azért elmennék a WC-re, kicsit nyújtóznék, innék egy kávét, egy légkondicionált helyen. Mondjuk na 33 fok van, az nem olyan rossz. Azt vettem észre, hogy amikor ugye a 37-et éred el, meghaladja a testhődet a külső hőmérséklet, onnantól kezdődnek inkább a kellemetlenségek. Na de hát ez ilyen. Otthon is meleg van, ahogy informálódok. Hát nyár van, most az ideje. Télen hülyén néz neki 33 fok, nem? Egy perccel később. Na srácok, hát itt nem volt benzinkút, pedig az volt a terv, hogy azért jó lenne tankoljunk. 110 kilométerre van a következő kút, és nekem 110 kilométerre van benzinem, úgyhogy kezd izgalmas lenni ez a nap. Na de lássuk, hogy mi lesz. Úgyhogy nem csak Oroszországban vannak egyelőre gondok, hanem itt is a benzinnel. Amúgy pár napot töltünk Mongóliába, és most egy kicsit itt összedugtuk a fejünket, hogy akkor mi legyen, hogy legyen, mert tényleg mindenki azt a hírt kapja, meg mi is azt a hírt olvastuk, meg helyi orosz barátokkal is beszéltünk, hogy elég nagy gebasz van benzintéren, állnak sorba, nem adnak benzin, csak keveset, és semmiképp nem lehet ilyen benzines kannákba, meg ilyen-olyanokba tankolni, úgyhogy alakul ez a kaland, vagány lesz. A lényeg az, hogy mi Mongóliából belépünk Oroszországba, és onnan van egy durván 1000 kilométerünk Novoszibirszkig, tehát azt valahogy meg kell oldjuk, nem tudom, talán ott még nincsen gond a benzinnel abba a zónába, de ez majd mikor odaérünk kiderül, és Novoszibirszkből kell törpöljünk, mert onnan még 3000 vagy 4000 kilométer, nem tudom most már pontosan, az orosz és lett határ. Úgyhogy még az is lehet, még nem tudjuk pontosan, de most már rá vannak állítva ismerősök, emberek, konzul, mindenki, hogy lehet, hogy Novoszibirszkbe keresünk egy fuvarozó céget, feldobjuk a motorokat és elküldjük Moszkvába, de még semmi se biztos, és mi pedig elrepülünk Moszkvába, és onnan Moszkvától 550 kilométerre van a lett határ és Európa, úgyhogy azt valahogy meg kell oldjuk, fogalmam nincs, hogy, de na, legalább van, amin gondolkozzunk itt a nagy büdös sivatag közepén. Most még van 200 kilométerünk, amíg megérkezünk a szállásra, de addig is tényleg szorítsatok, hogy legyen elég a benzinem, mert itt is azt írta, hogy van benzinkút, és kurvára nem volt. Na mindegy, Attilának van benzinje, legrosszabb esetben előkerül a piroslag, amit már használtunk volt Afrikába. Vízünk van, ettünk valami mocskot, aztán a többivel valami lesz, de na abba bízok, hogy ilyen 100-as tempónál nem fog sokat fogyasztani. A jelenlegi fogyasztásom 3,5 liter, ami nem rossz, hogyha van amiből fogyasszon. Na mindegy, beállok jól a kocsi mögé, legyek szélárnyékba, az is valamit segít. Hölgyeim és uraim, megjött az üzenet, 50 km múlva Ragnar azt mondta, hogy egy tapottat se tovább. Na, itt állítsd meg a videót és tippeld meg, hogy elérek egy benzinkúthoz, vagy nem érek el egy benzinkúthoz. Nagyon kíváncsi vagyok. Én is.
Ja, már itt úgyse tudok semmit se csinálni. Akkor mesélek a tegnapi napról, hogy értünk vissza a szállásra. Képzeljétek el, hogy elfelejtettük lefotózni a hotelnek a nevét, vagy ilyesmi, és mind filóztunk, hogy kapjuk meg. Aztán eszembe jutott, hogy hát mind a két motorban van nyomkövető, és beléptünk az applikációba, és a nyomkövető mutatta a pontos helyzetét a motornak, és oda mentünk az egyik ilyen, nem tudom, ilyen egyenruhás valakihez, ő megmagyarázta, hogy akkor melyik busszal hányadik megállóba kell leszálljunk, és odaérünk, és fix odaértünk, úgyhogy nem csak arra hasznos ez a nyomkövető, hogy lássad, hogy hol van a motorod, hanem ilyen helyzetekben is tud segíteni. Van neked nyomkövető a motorodban? Apple-ös vagy androidos vagy? Vagy iOS-es vagy androidos? Mert mind a kettőben van ugye az AirTag, és van a SmartTag a Samsungnál. Na, megsugom nektek, hogy az enyémben mind a kettő van. Nagyon remélem, hogy az ott nem déli báb, hanem benzinkút. Mondjuk van déli báb is ott a kocsinál, látszik, de na, reméljük, hogy ott már tényleg van benzin, hanem akkor cumi lesz. Na, ez se benzinkút. Király! De állítólag lesz, aztán kiderül, hogy mi lesz, mi nem lesz, de még azt írja, hogy 50, de kíváncsi leszek, mert most legalább kiderül, hogyha elérek egy kúthoz, hogy amikor 50-et mutat, akkor mennyi van még benne, mert amúgy 20 literes. Ezeket jó lesz majd tudni, amikor Oroszországba fogunk szívni a benzin miatt. Mindig valami van, te. Az afrikainál is haza kellett jöjjünk, ugye Attilának az anyukája miatt. Most pedig ezek a hülye háborúk, meg benzinhiány. Édes Istenem. Ilyen még sose volt, ennyire sose volt kifogyva belőle. De most már ott van, most már látszik. Ebben már sok nincsen. Hát mondjuk, na még amikor nulla, még utána is megy egy valamennyit, de ez most már így is eléggé ki volt maxolva. Most az lőne meg, itt nem lenne benzin. Jó. Pácika, 200 méter benzin. Na, azt írja. De bőcs vagy, mert van benzin. Na, hölgyeim és uraim, valahogy beérkeztem a benzinőrjébe, ahogy mondja a román. Mi csak kotyecek vannak, uram teremtő. 10 kilométer, azt írja, látjátok? 10. Hú! 10 kilométert ír. 10-et. Már pillogott minden. Na jó, itassuk meg. Da, asta a fost un antrenament. Prologul Rusiei. Na, testvéreim, az útba ez jó szűk volt, de összejött, és 18,47 liter igen, 18,47 liter ment bele, ami azt jelenti, hogy ha kiírja, hogy 10 km van hátra, akkor még van egy olyan fél liter, 6 deci kb. Azzal még egy valameddig el tudsz menni, de onnan már tényleg nagyon hamar benzinkutat kell keresni, és a fogyasztásunk ezen a szakaszon 387 kilométeren volt 3,677-es átlaggal 5 óra kereken. Na, de most már megnyugodtam, 90 kilométer van még a szállásig, utána pedig már hónap még egyet teletankolunk, sőt van nálam ez a Nordicától kapott Giant Loop-os ilyen benzintáska, még abba is rakunk, hogyha át lehet vinni a határon, hogy akkor Mongóliába is, ha véletlenül gebasz van, akkor ne legyen probléma. Amúgy azt hallottam, hogy Oroszországban nem lehet kannába tankolni, úgyhogy vagány lesz. Na, képzeljétek el, srácok, meg kellett álljunk egy 10 percet, mert hogy annyit jöttünk, és olyan gyorsan, hogy ez az AMAP és ugye a kamerák is számolnak egy átlagot, és hogyha túlságosan hamar érünk A-ból B-be, akkor megbüntetnek.
Pont jó, hogy megállunk, mert elfelejtettem a sisakomat bekapcsolni. Még van 30 km a szállásig, az már sima liba. És Ragnar elkezdett bőcsködni, 500 km-t ír úgy, hogy jöttünk majdnem 100-ot. Azt nézd a marhát! Na, gyere, na, lépjél át! Felakadt a hasad, tesó! Azon gondolkodtam, hogy ha valaki autót akar vásárolni, akkor simán vásárolhat Kínából autót, mert itt nincsenek lehajtva, itt nincs száguldozás, nincsen semmi. Látjátok, átlagolás van. Jó, mondjuk Európában is van, de szerintem itt sokkal komolyabban veszik. És itt van applikáció, ami számolja, hogy akkor tesókám, 10 perccel hamarabb értél oda, ahova kellett volna. És akkor pihenjél egyet. Na, beértünk, ide van kiírva, hogy hol, mert fogalmam nincs. Nem dudálunk, nem kocsizunk. És megyünk a szállásra. Ez kb. A párt épülete, vagy nem tudom mi lehet, de nem ilyen komoly. Kíváncsi vagyok, milyen lesz itt a szállásunk, nem láttuk, hogy hova jövünk, úgyhogy ezt most tényleg ők foglalták úgy önmagukra. Na, de nagyjából kiszámoltam, hogy mi a pálya, mennyit költöttünk, úgyhogy majd a szálláson el fogom mondani, hogy kb. Mennyibe került a China kis kiruccanásunk. No, ez is miféle? Na, ez inkább egy olyasmi. Nem tudom. Suli, szerintem. Tegnap kérdeztem Bújtól, hogy az milyen autós, azt mondta, hogy fogalma nincs. Hát annyi autómárka van Kínában, hogy ő se tudja. Az még az kemény. Amúgy érdekes, egyetlen egy körforgalmat se láttam, de tényleg egyet se. És hát ilyen elsőbbségadás kötelező, csak amikor a pályára hajtasz fel vagy le róla. Na, hölgyeim és uraim, közben mondjunk gyorsan adatot, hogy ne felejtsem el már megint. Leghosszabb kínai napunk 477,9 km, 3,5-ös fogyasztás, majdnem benzin nélkül maradás, 6 óra 14 perc és 77 km/h átlagsebesség. Ez sikerült már összehozni. Az se semmi, és a hotelünk neve Kinge Boutique Hotel. Ott mondom, ne látod? Láttad? Ez szerintem nem volt rajta. Here? Nem ők voltak. Most. Na jó, szedjük le a cuccot, jöhet az útlevél, meg ilyesmi. Megérkeztünk a hotelbe, mutatom a szobát, 26 euró volt 2 főre reggelivel, és egész jó, az előbb beküldtek egy olyan szobába, ahol már szerintem laktak, szét volt robbantva ott minden a feje tetején, de aztán szerencsére gyorsan megoldották. Mutatom a szobát 26 euróért 2 főre. Attila, mos. Mos. Megint a jó nagy ágyak. Nincs cigiszag, ez már tetszik, és nézzétek meg milyen jó illat van. Amúgy rendezett a hotel, totál rendben. Nézzétek meg ezt a kicsi kiülőcskét, ide fogunk ülni, amikor rendelünk kaját. Hát mondjuk a klíma és a vízszint az nem voltak barátok, vagy a vízmérték, de nem akarták gondolom meghosszabbítani nagyon, vagy az is lehet, mivel Kínában vagyunk, hogy feng shui szempontból így teljes a szobának. Igen, folyjon ki belőle a mindenség. Itt van egy tévénk, itt van a fürdőszekció, mutatom gyorsan ezt is. Egyik legtöbb szóval tehet. Itt van a WC, ahogy Wuji mondja, és itt van a DUS, a dus. Úgyhogy így. Na, ez a videó ilyenre sikerült, max még mutatom a kaját, amit majd rendelünk, és kb. Ennyi mára. Holnap reggel korán kelünk, és szorítsatok, hogy gond nélkül átérjünk Mongóliába. Holnap megyünk a határra, lássuk mennyit fog tartani, szkennelnek, nem szkennelnek, fogalmunk sincs, hogy mi lesz. De a lényeg az, hogy mindenképp gyertek ti is, tegyétek magatokhoz az útleveleteket, üljetek fel hátra, és csapatjuk tovább, irány Mongólia! Oh yeah! Testvéreim, az útban, ahogy ígértem, még ezt így odacsapom a videó végéhez,
megmondom, hogy kb. Most nem fogom szétszedni, hogy ebből ennyi volt útdíj, ennyi volt szállás, ennyi volt akármi. Mi az te? Hogy mennyi volt részletesen, azt majd aztán mondom otthon, mikor kiszámoltam mindent, de úgy néz ki a dolog, hogy eddig a pillanatig 8902 juánt költöttünk, vagy juánt, vagy már tököm tudja, de juánt, és 8902 juán, ebből ugye vásároltam az Osmo Pocketet, tehát 8900 mínusz 2471 juán volt maga a kamera, tehát 8900 mínusz 2470, az 6430, és még nagyon durván 500-ra vásároltam szuvenírt, ajándékot mindenkinek. A többi, ami költség, az közös, mert hogy az én Alipay-emmel volt fizetve minden, és minden nap elosztottuk, tehát 5930 juánt költöttünk, ami azt jelenti, hogy azonnal mondom, 5930, az 766 euró, megmondom forintba is, 273 000 forint, ebbe kaja, szállás, útadók, jegyek, a látványosságokra, belépők, minden, tehát minden benne van, és azt jelenti, hogy 766 euró, 766 plusz 5050 euró volt ugye a kettőnknek az ügyintézés, meg mindenféle papírok, meg a guide, meg a minden, az azt jelenti, hogy 5816 euró, és az 5816 euró osztva kettővel, az 2908 euróba került per fő, az, hogy mi itt Kínában töltöttünk 10 napot, hogyha jól számolom, nem kevés pénz, ez tény, viszont nagyon sokan hozzájárultatok Revoluton a kalandunkhoz, úgyhogy nagyon szépen köszönjük innen is, hogy ezt az élményt veletek és általatok átélhettük. Lássuk, hogy még mennyi lesz hazáig, milyen költségek vannak, még bármi lehet, főleg most amilyen helyzetek vannak a világban. Erről is majd aztán, ha hazamentem, lesz egy részletes videó, szállás, kiadás, kaja, benzin, stb. Nem olyan nagyon részletes, hogy centre pontosan, de úgy kb. Azért, hogy mindenki legyen képbe vele. Ezt még így el szerettem volna így mondani ebbe a mai részbe, tehát ennyibe került nekünk a kínai kalandunk, még egyszer mondom, mert már elfelejtettem, mert hullafáradt vagyok, 2900 euróba a mai napig, holnap még egyet kell tankoljunk, vegyünk valami kaját, és viszlát Kína, köszönjük szépen, amit adtál, jó volt, tetszett, majd, hogyha lehet, még visszajövünk, de nem motorral, és lehet autóval, de még az se Attila talán, de én biztos, hogy nem. Na, tartsatok velünk, jelentkezünk holnap.